Ki beszélt egy kormány megbuktatásáról? Szerintem maga. Nézze, vissza kell kerülnöm a kártelbe. Nem sajnálom a pénzt. És persze, vállalom a kockázatot. Én mindig kockáztatok, ez az életem. Az én mozgatórugóm nem a pénz. Több annál. És mi az? A hatalom? Igen, pontosan. A hatalom, hogy befolyásolni tudjam a dolgok menetét. Hogy egy nap mindenki megtudja, hogy ki az a Jockey Ewing. És ha védtelen embereket dönt nyomorba abban az ázsiai országban? Leslie, ne legyen szentimentális, még elesik a jövedelmező munkájától. Jockey maga észnél van. Gondolom nem most jött rá, de azt hiszem, maga sem panaszkodhat. Mit mondjak, mámorító lehet a hatalom. Igen, és a legfőbb vágyam, hogy visszaszerezzem Dallasban. Ezért mindenre kész vagyok.